Lihegve fordult vissza. Már ha itt vagy, hát szemből halál. Nem csak ő, s Hona, ten hazád is vérzik itt. Tudod, kozák? Nem ágyban, nem párnák között, de így se. Nagy kötést kötött. Hol a kivívott diadal, melyért még az ő fiatal élete sem kár? Semmi se. A hősökért zeng jászmise. Hősökért, akik istenek módjára erőt vettenek a zsarnokságon. De így, ravasz alattomos irigy sors martalékaként. Ha már halni kell, hát szemből, halál. Az örök létrevalót így keresi meg. A halott. Papírok. Szétszórt iratok a test mellett. Nem siratott hulla, egy a többi között, hisz végképpen levetkőzött. Levetkőztették e tüzes életből. Távozol, fizes. Halál, ó szörnyű uzsorás, hisz úgy is őrölte a láz a lelkitesti. Kell-e még idézni izzó szellemét, dehogy itt van, hivatlanul, örök plebejus. Ő az úr. Civil őrnagy, nincs lova se, s reménytelen szerelmes a szabadságnak. Lásd, kozák, tiédnek is. Elátkozád, fugva, husztuzva, és ölöd. Itt, Fehéregyháza fölött. Kortársaid legjobbikát, döfiát, bosszuló pikát. Napszállta, már kiéri meg. Még visszanéz, szalad, liheg. Van út, kiút nincsen. Ha már halni kell, hát szemből halál. Szemből, szívem, egyem valóm. Hadd lássalak még meghalón, érezzelek, tapincsalak. Aztán nincs már kín, nincs salak, verejték, szégyen, semmi gond. Miért fut az élet a bolond utolsó percig? Nincsen ír rá toll tintakéz, amely leírná. Agy, hogy fölfogja, lássa szem. El vagyok veszve. Azt hiszem.